Kaptam egy felkérést a judaizmus bemutatására. Az egyik előző videómban bemutattam 4 világvallást, és a judaizmus nem volt benne. Ezért most szeretném ezt pótolni. A judaizmus egy mélyen struktúrált, szabályorientált és intellektuális vallás. Nagy szerepet kap benne az önfegyelem, a szellemi elmélyülés és az etikai felelősség. Ezek az értékek nagyon megfelelnek a raptorikusnak és a mimózikusnak. Ellenben a következő kihívásokkal találkozhatnak bizonyos temperamentumok. Megjelenhet a fegyelmezettség hiánya, a rutin iránti türelmetlenség és a motiváció hiánya a rendszeres tanuláshoz vagy ima élethez. Ilyen például a klimatikus, a foresztikus és a konzervatív. Tehát ez lett volna a judaizmus, és újra szeretném kihangsúlyozni, hogy temperamentumokat és vallásokat, vallási kereteket hasonlítok össze. Semmiféle igény nincs arra, hogy kiemeljek egyes vallásokat vagy egyes temperamentumokat. Köszi. Sziasztok!